Sziasztok, én Tiszavölgyi Dávid vagyok, és ebben a videóban most a sarki fényről fogunk beszélni. Hogyan alakul ki, miért alakul ki, miért volt látható itt Magyarországon, illetve, hogy mik ezek a tévhitek, amik mostanában az interneten keringenek, amit előre megsugok, hogy kamu oldalakról van szó, ne dőljetek be neki. Na de előjáróban kezdjük azzal, hogy mi is az a sarki fény. A sarki fény, vagy északi fény, amit itt az északi féltekén Aurora Borealisnak hívunk, az a világűrből érkező és a Föld légkörében található részecskék nagysebességű ütközése során létrejövő fényjelenség. A kialakulása ugye a naphoz vezethető vissza. A nap folyamatosan bocsátja ki a napszelet, ami egy úgynevezett plazmaáramlás, ami a napból a világűrbe távozik, időnként pedig ez a bolygónk felé is elindul. Néha a nap felszínén napkitörések is történnek, ilyenkor nagy mennyiségű energiát és anyagot lök ki a világűrbe. Ezek a kitörések növelik a napszél intenzitását is, illetve sokkal több anyag indul el a térbe, időnként ugye a bolygónk felé is, és ez lép reakcióba a Föld légkörében található gázatomokkal és molekulákkal. Ugye a sarki fényhez is ez szükséges, hogy a napszél áramlásában ezek az erős lökések keletkezzenek, és hogyha egy méretes plazmacsomag elindul a bolygónk irányába, akkor van esélyünk arra, hogy megpillantsuk a sarki fényt. Ugye a Földünknek van egy mágneses mezeje, ami igazából pajzsként véd bennünket a napszéltől és ezektől a plazmacsomagoktól, azonban erősebb naptevékenységnél előfordul, hogy az jelentős változást idéz elő a mágneses tér paramétereiben. Ezt hívjuk egyébként geomágneses aktivitásnak. Ilyenkor ezek a részecskék a Föld mágneses pólusai az északi vagy a déli sark irányába terelődnek, ahol itt ugye bejutnak a légkörbe és ütköznek a légkör atomjaival és molekuláival. Ezen kölcsönhatás során felszabaduló energia megfelelő intenzitás esetén ugye fénykibocsátással jár, igazából így keletkezik a sarki fény. A sarki fényt különböző színekben és alakzatokban lehet megfigyelni. Ugye a leggyakoribb a sarkkörök környékén a zöld szín. Ugye ezt magasabb rétegekben 100 és 300 km közötti magasságban figyelhetjük meg, és többnyire az oxigénatomoknak a gerjesztéséből, illetve reakciójából adódik. Gyakori még a vörös szín is, ezt szintén az oxigénmolekulákkal történő reakció váltja ki, viszont ez már a légkör magasabb rétegeiben 250 km magasság fölött jön létre, és ezzel magyarázható az, hogy Magyarországra is többnyire ezt a színt látjuk ugye a leggyakrabban. Színek tekintetében létezik még kék és lila szín is, ez az atmoszféra alsóbb rétegeiben 100 km alatti magasságoknál fordul elő, és ez kifejezetten erős napszél esetében figyelhetőek meg ezek a színek, ezért igencsak ritkák. És miért látszódott most Magyarországról a sarki fény? Ezt most egy nagyobb napkitörés okozta, ez november 3-án a nap déli féltekéből indult el és jutott el a bolygónkra, ami egy G3-as geomágneses vihart okozott, ami hát ilyen közepes, erős kategóriába tartozik, és ezért fordult elő az, hogy kicsit délebbre is látható volt ez a jelenség, Európa sok országából, ami valóban nem megszokott, de ugye azért nem is teljesen lehetetlen. Ezt láttuk ugye Magyarországról is, és mivel a pirosas, vöröses szín az, ami ilyen 300-500 km magasságban is látható, igazából itthonról ezért láttuk ezt a részét, mert ugye a Föld görbülete miatt erről a szélességi körről azt látjuk legmagasabban. Ha a horizont nagyon tiszta lenne és nem lenne fényszennyezés, akkor a horizont közelébe azért a zöld szín is feltűnhetne. Ha jól emlékszem, akkor áprilisban volt is egy ilyen észlelés, illetve a fotó is készült róla. Azt már meg nem mondom, hogy hol, de utána lehet nézni, meg lehet keresni. És akkor a nagy kérdés, hogy előrejelezhető-e a sarki fény? A válaszom az, hogy valamilyen mértékben igen. És mivel sokan kérdeztétek is, ezért a leírásba bele fogok tenni jó pár linket, ahol ezt meg tudjátok nézni, nyomon tudjátok követni. Mi is készültünk rá egyébként, már napokkal ezelőtt tudható volt, hogy lesz egy ilyen napkitörés, illetve hogy ez meg is valósult, úgyhogy ennek nyomkövetésével, illetve ezeket az előrejelzéseket nézve azért már sejthető volt, hogy készenlétbe kell lenni, így is tettünk, úgyhogy amikor bejöttek az első észlelések, hogy sarki fény van, akkor már az előre összepakolt fotós cuccal mi mentünk is, úgyhogy itt most meg is fogom nektek mutatni azokat a képeket, amiket csináltunk, és hogy a jövőre vonatkozóan mi várható. Jelenleg a napciklusnak egy aktívabb időszakában vagyunk, ami várhatóan 2025 környékén fog tetőzni. Ez azt jelenti, hogy kicsit gyakoribbak a napkitörések,
gyakoribbak ezek a plazma kitörések, amik ugye eljutnak hozzánk is, ezért ilyenkor gyakrabban figyelhetünk meg sarki fényt, időnként ugye Magyarországról is, úgyhogy azért érdemes lesz figyelni a következő 1-2 évben. És sokan mondják azt, hogy ez még soha nem fordult elő, illetve hogy ez valami, atya úristen, milyen humbug, hogy itt most sarki fény van, nem, egyáltalán nem az. Aki esetleg idősebb és visszaemlékszik, és az a fontos kulcsszó, hogy visszaemlékszik, akkor ezekben a ciklusokban láthattátok még az 1990-es években a híradó is beszámolt róla, illetve nagyon régebről egyébként még írásos feljegyzések is vannak már sok száz évvel ezelőttről is, úgyhogy ez nem egy új keletű dolog egyébként, csak most mindenki bele van szerelmesedve ebbe a HAARP-féle agymenésbe egyébként, ami egy totális nagy baromság, mert a HAARP nem ezzel foglalkozik, a HAARP nem akar kiirtani titeket, hanem az egy kutatásokkal foglalkozik. Nyugodtan utána lehet olvasni, csak ne azokon az oldalakon, ami most terjed, mert egy olyan honlapot, amiket most itt több ezeren osztogatnak meg a Facebookon, meg mindenhol, olyat még én is meg tudok csinálni órák alatt, aztán pedig a honlapnak a készítője pedig röhög, hogy a milliós látogatottságból rommá keresi magát igazából, tehát gondolkodjatok egy kicsit.